Sziasztok! Ez a kettes számú videó a gyorsítós kísérletemről. Ez a videó önmagában is érthető, legalábbis remélem. De aki több magyarázatot szeretne, annak ajánlom az egyes számot is. Ennek a címét itt találjátok a videó alatti rovatban. A gyorsítóm 3 lábú vakra volt felfüggesztve, itt látható a képen. A tartószerkezet a kölcsatornával és a rászerelt hidrogénpalackkal. A kölcsatorna anyaga réz, súlya 11 kg, belső térfogata 1 liter, a belső átmérője 20 mm, a keringés átmérője 85 cm, a csatlakoztatott hidrogénpalack 1 literes, nyomása 10 bár, nyomás a csatornában 5 bár. Az elektromágneses gerjesztő motorok, gyorsító motorok betápja 2 darab 12 voltos 45 amperórás akkumulátor sorba kapcsolva. Mi a gyorsító működési alapja? Az alap az, hogy a gyorsítás növeli a hidrogén folyamat intenzitását. Az energiafelszabadulás abszolút értéke megnövekedik, és ezzel a hidrogén folyamat kvantumhatása is megnövekedik. A gravitációnak is kvantumhatása. Maga a kísérlet ennek a bizonyítása is szolgál, de amíg a hidrogén kvantumhatását a gyorsítás növeli, a gravitáció kvantumhatása állandó értékű. A kölcsatorna 10 cm-re van a felszín fölött. A hidrogén folyamat kvantumhatása a kölcsatorna mentén minden irányban hat. Lefelé, felfele és oldalirányban is, ahogy ezt az ábra is mutatja. De nekünk most a lefelé iránya fontos, az ott keletkező konfliktust vizsgáljuk. Itt 2 kérdéssel szembesülünk. Az egyik az, hogy hogyan tudjuk meg, hogy egyáltalán keletkezik-e konfliktus. És ha keletkezik, annak milyen külső jelei vannak. A legegyszerűbb igazoló hatás az lenne, ha a gyorsító elmozdulna, vagy a gyorsítás befolyásolna a gyorsító súlyát. Nézzük meg, hogy elmozdul-e a gyorsító. A gyorsító csatorna egy kétkarú emelő segítségével van felfüggesztve. Itt látszik az ábra. Az egyik kar hossza az 10 cm van az alátámasztás csúcsától, és erre van felfüggesztve a gyorsító. A másik kar egy mutató, amelynek hossza az alátámasztástól mérve 2 méter. Ezen a karon van egy ellensúly is. A 2 méter hosszú mutató az ellensúllyal egyensúlyban van a 10 cm-es karon felfüggesztett gyorsítóval. Így a két karú emelő aránya 20:1. És a mutatóval szemben van egy mérőskála is. Ha a gyorsító emelkedik, akkor a mutatónak lefele kell elmozdulnia. A mérések hajnalban voltak, teljes szélcsendben, eltakaró védelemmel a külső hatások ellen. A mutató mért értékeit én a felvétel után a képernyő előtt nagyítóval elemeztem. Ezt ti is megtehetitek, ha kedvetek van hozzá. Azok a videók, amiket most láttok, természetesen a legjellemzőbb kivonatai a kísérleti stádiumnak. Van benne egy kis madárcsicsergés is. Itt van a gyorsítás előtti alapállapot. Hosszú karnak volt egy minimális lengése, hagytam a mutatót szabadon lengeni. Amplitúdó egyre kisebbek lettek,
12 percet beállt egy enyhén lengő középérték, 12. percben bekapcsolom a gyorsítást, a gyorsító előaratával az lengések amplitúdja egyre nagyobb lett, majd csökkent, és egy stabil állapot alakult ki. Az 53. percben kikapcsoltam a betápot, mert az elektromágneses gerjesztő motorok külső iméseket elírta 80 fokot. Amint látni fogjátok, a kikapcsolás hatása a legszignifikánsabb. A teljes intenzitásról való kikapcsolás jelentette a legnagyobb impulzust. A mutató belengett 1 mm-es kettős amplitúdóval. A kikapcsolás után a nagy amplitúdók lassan változtak, ami annak tudható be, hogy a csatornán belüli hőmérséklet 80 foknál jóval nagyobb lehetett, és maga a hőmérséklet is befolyásolja az elemi intenzitást. A teljes megnyugváshoz 2,5 óra kellett. A mutató 0,1-0,2 mm-es elmozdulása lefelé azt jelentette, hogy maga a gyorsító 7,5 mikront emelkedett meg. Annak, hogy ez sok vagy kevés, igazából nincs jelentősége. Jelentősége annak van, hogy a 11 kilós gyorsítóra konfliktus hatással volt, mégpedig emelő hatással. De a teljes bizonyosság miatt ezt más módon is igazolni kellett. Ezért megmértem a gyorsító súlyát is gyorsítás közben. Most a gyorsítót súlymérőre akasztottam. A mérés határa 20 kg volt, a pontossága pedig 50 g. Ami ebben az esetben nem elégséges, mert ennél kisebb értékű súlycsökkenést vártam. Az segített ki, hogy a súlymérő ismétlési pontossága 10 g volt. Ami azt jelenti, hogy ha egymás után megmérem a súlyt, akkor a mért értékekben legfeljebb 10 g eltérés lehet. Ez így már elfogadható volt. Mert nem a gyorsító abszolút súlyának értéke volt a lényeges, hanem annak változása. Így aztán ismételt méréseket végeztem. Egy mérést mutatok be a sok közül. A gyorsító súlyát fokozatosan ráterheltem a mérőeszközre, majd levettem róla. Itt látjátok erről a videó összefoglalót. Itt van a súlymérőeszköz, amivel meg fogom mérni a gyorsító súlyát. Most nulla állapotban van, ott van egy tartószerkezet, látszik, hogy rajta van a gyorsító, mert feszül a lánc, amelyikkel most a gyorsító lóg. Most elkezdem ráterhelni a súlymérőre, most már rá van terhelve, most látszik, hogy a tartószerkezeten nincs semmi, mert a laza a lánc. Rajta van az egész súly a súlymérőn. És az érték az 11,11 kg. Azért engedtem ilyen csavarhúzós módon, hogy a leérkezésnek az impulzusa ne befolyásolja a mért értéket. Most majd le fogom emelni erről a súlymérőről a gyorsítót, de először kinullázom, de a kinullázott súlyon most rajta van a gyorsító, és ahogy kezdem levenni a súlymérőről, úgy kezd feszülni a lánc a tartószerkezeten. És akkor, mikor fölérek, úgy a cseborros módszerrel, akkor a lánc ki van feszülve, és a súlymérő pedig szabadon lóg. Most mivel nulla volt a leterheltség, és leveszem a súlymérőről, ezért a mértékérték majd mínusz lesz. Itt látszik az érték, most közelebb megyünk, és az is látszik, hogy a súlymérő most szabadon van, és az érték mínusz 11,06. Vagyis a 11,11 kg-ból most 11,06 lett. 50 g-mal csökkent a mért súly. Itt van fölülről a gyorsító.
azt látjuk, hogy a ráterhelés és a levétel különbsége 50 plusz-minusz 10 g lett. Valahányszor ilyen mérést végeztem, a lefele és a felfele irányok között mindig különbség volt, és a lefelé iránymért súlya mindig több volt, mint a fölfele iránymért. Itt látjátok azt az oszlopdiagramot, amelyikben egy pár mérést, 10 mérést mutatok be a rengeteg közül. A, az üres oszlopok azok a fölfele irányra teli oszlopok pedig a lefele irányt mutatják. A mérést különböző testsúlyokkal is elvégeztem. A súly lefelé és felfele mindig azonos volt. Itt nem volt gyorsítás, általában a testsúlyok azok szilárd tárgyak voltak. Itt van ezeknek a műveleteknek is egy oszlopdiagramja. Összefoglalva azt mondhatjuk, hogy a gyorsító súlya 50 plusz 10 g-mal csökkent, és a gyorsító 7,5 mikrométert emelkedett meg. Ez egy nagyon fontos eredmény, nem csak a mért paraméterek miatt, de újfent igazolja, hogy a Földnek gravitációs kvantumhatása van. Azért mondom, hogy újfent, mert a piramis kísérletek ezt már igazolták. A konfliktus akkor is kialakul, ha a gyorsító rögzítve van. Ha megakadályozzuk, hogy a konfliktus feloldódjon az elmozdulással, akkor a konfliktus a hidrogénben keletkezik, és növekedik a hőmérséklete, illetve a belső energiája. Kis gerjesztés, kis nyomás. Kis sűrűség, kis energia. Nagy gerjesztés, nagy nyomás, nagy sűrűség, nagy energia. A kis gerjesztés, kis nyomás, kis sűrűség, kis energia, amit én végeztem, az minimális energiát fejleszt. Hát ennyi volt a mai adag. Vigyázzatok magatokra, viszlát a következő videóig.